Varkocska. Volt egyszer egy csodaszép indián lány. Kora reggel nagyokat sétált az erdőben. Eljátszadozott barátaival, az állatokkal. Néha nap beült bőrkenujába, és kicsónakázott a folyón. Szia! Köszöntötték a fickándozó halak. Varkocska. Így hívták az indián lányt. Igen jól érezte magát a barátai között. Azok is szerették őt, s rendszerint tiritarka vadvirággal kedveskedtek neki. Milyen szép ez a margaréta, kiáltott fel örvendezve Varkocska. A kislány mindig egy nyaláb virággal tért haza sétáiból. Az állatok szedték neki, hálásak voltak, hogy gondoskodik róluk. Varkocska még gyógyította is őket a varázsszereivel. No, nem csikar már? Kérdezte a gyomorfájós nyuszit. Egy nap Varkocska épp a csikabigát ápolgatta. A csigának kificamodott a szarvacskája. Lélek szakadva jött a nyúl. Mi a baj, nyuszi? Kérdezte a kislány. Mintha nagyon inatba szállt volna a bátorság. Segíts rajtunk, segíts a nyúl népen! Nyúlék ugyanis borzasztóan megijedtek a vadásztól, aki hatalmas puskával sétafikált a tarlón. Varkocskának könny szökött a szemébe. A vadász valóban nagy pusztítást akart véghez vinni. Amikor látta, hogy meglőtte egy madár lábát, Varkocska nem állhatta meg szó nélkül. Azt hiszed, szép az, amit művelsz, dorgálta meg a vadászt. Hát nem esik meg a szíved ezeken a védtelen kis állatokon. A vadász röstelkedve lehajtotta a fejét. Bizony a kislánynak igaza volt. Nem teszem többé, suttogta a vadász. Szívből megbánta tettét. Azt még majd meglátjuk, nyelvelt a kislány. Nem sok bizalma volt a vadászban. Ha igaz, amit mondasz, akkor például minek a puska? Tessék, odaadom neked, kiáltott fel a vadász. Te meg dobd a folyóba, akkor majd hiszel nekem. A vadász, aki annyiszor megrémítette az állatokat, végre megértette, hogy nincs értelme öldösni a védtelen kis teremtményeket. Attól a naptól fogva többé nem vadászott. Összebarátkozott Varkocskával, és segített neki az állatokról gondoskodni. Ja, és majdnem elfelejtettem. A sebesült madarat is meggyógyították. Úgyhogy boldog csiripeléssel hamarosan szárnyra kelt, és elrepült. Itt a vége. Fuss el véle!